Sziasztok! Érkezett egy Gardena Sileno 250-es. Szeretném ezzel megmutatni nektek, hogy mennyire lehet a készüléket, a robot fűnyírót szétszedni takarításhoz, teljes mértékben, úgyhogy tényleg minden porcikájához hozzá tudjál nyúlni. Szerszámokat nézzük át először, ami kelleni fog. Az alsó vágókésnek a leszereléséhez fogunk használni egy Torx T20-as csavarozót. A buroknak a leszedéséhez fogunk használni egy 2 darab közepes méretű csavarozót. A késnek a leszedéséhez egy csillagcsavarozót, valamint a keréksapkának a leszedéséhez fogunk használni egy ilyen kicsi csavarozót. Előkészítettem egy kis tartóedényt is, amiben a kisebb alkatrészeket, valamint a csavarokat bele lehet tenni. Nézzük, hogy hogyan is működik az egész. Elsőként azt kell megnézni, hogy a robotfűnyíró ki van kapcsolva. Ehhez meg szoktam nyomogatni egy-két gombot, mutat-e valamit, ha a kijelző sötét marad, akkor megfelelően ki van kapcsolva, állhatunk neki a szétszedésnek. Kezdeni az alján szoktam, méghozzá elsőként a késeket szoktam leszedni. Ezek nyilván utána újakra kell cserélni. Amire oda szoktam figyelni, az az, hogy nem kezdem el nyomni a késtárcsát, hanem a kezemet alá teszem, a késtárcsa alá, és úgy nyomom neki a csavarozót, és tekerem ki a csavarokat. Így a késtárcsát nem tudod eltörni. Ezek mehetnek is a kukába. A második kést leszedjük. Ilyenkor, amikor egy kicsit piszkos a menet, kicsit ki kell takarítani. És mehet a következő próba. Nagyon jó. Megvan a második késünk. A harmadik késnél is egy kicsit kitakarítjuk a menetet. Mármint a csavarba. És megpróbáljuk ezt is kitekerni. Meg vagyunk. Az utolsó régi késsel, a kés alatti részt leszoktam megpucolni. Ennek a késnek már teljesen mindegy, hogy van-e éle vagy sem, meg utána úgyis a kukába. Viszont arra tökéletes, hogy szépen le tudjuk takarítani. Legalábbis a nagyját. És meg is vagyunk. Következő lépésként leszereljük a késtárcsát. Ehhez kell a Torx T20-as csavarozó. Középen van 3 darab csavar. 1, 2, 3. Ezeket kell kicsavarni. Ezt a csavart már tegyük félre.
És a harmadik csavar. Innentől kezdve levetjük a késtárcsát, és félre is tehetjük a dobozba. Ezt később nyugodtan vízzel lehet takarítani. A következő a védőműanyagnak a leszerelése. Maradunk továbbra is a Torx T20-as csavarozónál. Egy darab csavar tartja, ő. Ezt is leszereljük, kicsavarjuk. Félrerakjuk a csavart. Magának a csavarnak a menetje, amit innét szedsz ki, ez egy durvább menet. Amit a késmotorból szedsz ki, annak a csavarnak a menetje pedig sokkal finomabb. Ezen tudod megkülönböztetni. A védőt el kell fordítani. Körülbelül ennyivel, és innentől kezdve lejön a védő műanyag is. Ezt is rakhatjuk félre. Én szerintem alul meg is vagyunk. Fordíthatjuk meg a robotfűnyírót. Kezdhetjük fölül is bonthatni. Nagyon jó. Elsőként ezt a szürke burkolatot kell leszedjük. Ez magára a robotfűnyíróra rá van pattintva. Én úgy szoktam kezdeni, hogy itt elő, oldalt, alá nyúlok az ujjammal a sötétebb és a világosabb műanyag között. És elkezdem fölpattintani. Egy. Nem kell túlzott erőt kifejteni. Letörjük el a műanyagokat benne. Ha ez megvan, mehetünk hátrafelé. Ott is, hogyha lehet kívülről, próbáljuk meg. És így szépen finoman le is jön a műanyag róla. Ez így néz ki. Itt pedig a stiftek, az a műanyag tartók, amik a helyén tartják ezt a kis műanyagot. Ezt az alkatrészt is lehet mosni. Félretesszük. A következő, ez a kék díszcsík. Ezt nemes egyszerűséggel le lehet emelni. Ha alá tudok nyúlni, természetesen meg vagyunk. Ennyi. Itt tulajdonképpen egy-kettő ilyen kis műanyag kitüremkedés van, ami a helyén tartja. Itt, valamint itt hátul, ezek szerint. Ezt is félretesszük. És most jön a legnagyobb műtét. Ezt az egész burkolatot a robotfűnyírónál le lehet szedni. Ahhoz először is szedjük le a magasságállításnak a csavarját. Ezt egy kicsit erősebben meg kell húzni, vagy esetleg meg kell próbálni alányúlni. Csavarozót nem használtam idáig sehol se felül. Ez ennyi. És ha megnézitek magát a szerkezetet, akkor látjátok, hogy van egy kisebb hely, ahova ez a műanyag itt be tud menni, valamint van egy nagyobb rész. Összeszerelésnél erre kell figyelni, nem tudjátok rossz helyre visszatenni. Ezt is félrerakjuk. Magát a házat, amit itt láttok, 4 darab féder tartja. Itt van 2, valamint itt van 2. Ezek tartják a házat a robotfűnyírón. Azt biztosan látjátok, hogy ezt lehet így emelgetni, és ezen az úton kell elinduljunk. Ez azt jelenti, hogy most jön a 2 darab közepes méretű sima csavarozó.
Ehhez van ám egy speciális szerszám, és aki szeretné, az nyugodtan be tudja szerezni, azzal talán egy fokkal könnyebb szétszedés, megoldható természetesen ezekkel a szerszámokkal is. Én úgy szoktam, teljesen pontosan lássuk, valamint megkönnyítsük a melónkat, az alját fölemelem, alárakom a lábamat, és megemelve tartom az egész robotot. 2 darab csavarozót ezen a helyen, ami itt van. Ide, valamint ide kell beletenni. A csavarozónak a méreténél az a lényeg, hogy beférjen. 1, 2. Az ujjadat 2 darab csavarozó közé berakod, finoman, nem kell erősen, finoman nyomod, fölmeled a házat, és itt pedig középen a műanyagot lenyomod. 1, 2. Innentől kezdve egy kicsit könnyebb lesz a dolgunk. Arra figyelje, hogy miután az elsőket leszedted, ezek ne essenek vissza. Ugyanígy folytatjuk a hátsónál, és ott már nem kell a lábunkat alá tegyük, már simán föl tudjuk emelni. Beletesszük, enyhén szétfeszítjük, és az ujjunkkal belenyomjuk. Néha kell egy kis játék hozzá, de megoldható. 3. Jöhet az utolsó. Itt a negyedik. Lábbal alá nyalok egy kicsit. Játszok egy kicsit a csavarozóval, nem kell durván. És egy idő után meg is adta magát. Ennyi volt. A burkot le lehet emelni. Őt is lehet mosni. Így néz ki, kérem, lássan egy robotfűnyíró belülről, miután ezeket leszedtem. Én a nagyját azt vagy kefével, vagy porszívóval szoktam leszedni. Őt, magát, a robotfűnyírónak a belsejét nem mossuk vízzel. Amit még meg lehet tenni, az az, hogy ezt a stop gombot szintúgy le lehet még szerelni róla. Ehhez egy oldalt van befűzve, egy kicsit meg kell nyomni, oldalasan, a stop gombot magát, innét, hogy itt ez a kampó kijöjjön. Ez egy kicsit egyszerűsebb. Így, érzéssel, ne törjétek el az emelet. És onnantól kezdve a másik oldal automatikusan kiugrik. Ezt felemeled teljesen, és magának itt az egésznek a kialakítása úgy van megcsinálva, hogy innentől kezdve egyszerűen ki tudod húzni. Megvan az első. Megvan a második. Stop gombot is lehet mosni, takarítani. Amire figyeljél meg, ez a mágnes érzékeli, hogy meg lett emelve a robotfűnyíró, úgyhogy erre mindig figyelj, hogy benne maradjon. Na esetleg ez eltűnne, akkor ezt pótolni kell. Ez a 2 darab rugó azt hivatik szolgáltatni, de amikor megnyomod a stop gombot, akkor magától visszaemelkedjen. És mutatom, hogy ezt a robotot, ami itt van, ezt miért nem szabad vízzel mosni. Ez alatt a fedél alatt, amit szintúgy ki lehet nyitni, egy papírmembrán van, ami segít, hogy a robotfűnyírónak a belsejében a páratartalom mindig egyenletes legyen, és az elektronikát ne szedje szét. De ha közelebbről megnézed, méghozzá itt, remélem lehet látni. Ha elkezded ezt a robotfűnyírót mosni, akkor itt be tud folyni a víz a háznak a belsejébe.
késvágómotor, vagy a késvágómotornak az állításánál oldalt szintúgy be tud folyni. Ez a lyuk, ami itt van, ez szintúgy megtalálható a másik oldalon. Itt is be tud folyni a víz. Ugyebár, hogyha esetleg ez a papírmembrán tönkre menne, azon keresztül is utána a belsejébe bele tud folyni a víz. Valamint állításnál, ugyebár maga a késmotor jön föl, valamint le, attól függően, hogy mekkorára állítod. És itt oldalt is szintúgy végig be tud folyni a víz a gépnek a belsejébe. Ezért magát a robotot, azt én kompresszorral, valamint nedves rongyal szoktam takarítani. A legmakacsabb foltok ugyebár azok mindig az, ami a fűtől jön. Azt tudni kell, hogy az ugyebár a fűnek is van egy bizonyos cukortartalma. Hát a rászáradt cukrot kell tulajdonképpen valahogy megpróbálni lemosni. Ha nedves rongyot ráraksz egy részre, rajta hagyod 1-2 percig, utána sokkal könnyebben lejönnek róla a dzsuvák. Valamint, amit még meg lehet csinálni, az az, hogy ezeket a gyönyörű szép kerekeket is egy kicsit még szélebb lehet szedni. Ehhez, itt ezen a műanyagon, meg kell találni azt a pontot, ahol meg lehet kezdeni a bontását. Ezen most nem is látok, úgyhogy bátorkodunk bárhol, egy kisebb csavarozóval, a türkiz és a fekete közé a csavarozót, így, finoman megemelni, a másodiknál is, a harmadiknál is, nem kell semmit csak feszíteni, negyedik, megtaláltunk a pontot, ahol elméletileg lehet kezdeni, elég időben. És ennyi volt. Ez így néz ki. Őt is lehet mosni. És ugyanez a játék a másik oldalon. Most már tudom, hogy mit kell keresni. Itt van a pont. Remélem látjátok. Itt egy kicsit ebből a türkizből ki van hagyva, hogy a csavarozót bele tud tenni. Finoman bele, megemel, második, harmadik, negyedik, és egy idő után elengedi saját magát. Az összes alkatrészt, amit lebontottunk, lehet mosni. Ha úgy gondolok, hogy a kereket is szintúgy szeretnéd mosni, akkor egy viszonylag nagy az X-Canttal 6-os csavarral le tudod ezt szedni, ugye már az anyát kell innét letekerni, akkor a kerekek is lejönnek, és tulajdonképpen így néz ki maga a robotfűnyíró leszerelt állapotban. Magát a robotfűnyírót ugyebár én biztosan nem mosnám vízzel, ahogy az előbb magyaráztam, azokból az indokokból oldalassan így néz ki. Hátulról így néz ki. Ezekről szedtük le a házat. Ezt, ami itt van, ezt a műanyagot nyomtuk be a csavarozóval, hogy lejöjjön. Ja. Úgyhogy én nekiállok most robotfűnyírót takarítani. Szép estét!